Szoktál villamossal utazni? És neked melyik a kedvenc vonalad? Azt is tudtad, hogy a 20. században sokkal több villamosvonalunk volt, mint manapság? A villamos története Budapesten ugyanis 1866. július 30-ára nyúlik vissza, ekkor ugyanis Gróf Károly Sándor megalapította a Pesti Közúti Vaspályatársaságot, és elindította első lóvontatású szerelvényeit a mai Váci úton. 2 évre rá alapították meg a Budai Közúti Vaspályatársaságot, ami akkoriban rivális cégnek minősült, és 10 évre rá 1878-ban egyesítették őket Budapesti Közúti Vaspályatársaság néven. Úgy gondolták, hogy a lovakat ideje lenne lecserélni, hiszen több probléma is volt velük. Egy az, hogy jóval lassabbak voltak, másrészt pedig nagyon sokan a városlakók megelégelték, hogy állandóan odapiszkítanak a lovak a történelmi belvárosi utcákra. Emiatt Balázs Mórnak támadt egy fantasztikus ötlete, mi lenne, ha lovakat felváltanák, és villamos áram hajtaná a szerelvényeket. Felépítette az első próbapályáját a mai nyugati pályaudvar, valamint a Király utca között 1887. november 28-án. Ezek még 1000 mm-es nyomtávú alsóvezetékes szerelvények voltak, hiszen a felsővezetéket nem engedélyezték a történelmi belvárosba, hiszen nem akarták, hogy elcsúfítsa a látképet. Nem véletlenül építették meg a Kisföld alattit is 1896-ban az Andrássy út alá. Annyira bevált ez az ötlet, hogy egy évre rá 1888-ban el is indította az első normál, ma is ismert 1435 mm-es nyomtávú vonalát a Baros utcában. Ezután elkezdett folyamatosan terjeszkedni a villamos vonal, majd aztán az első, illetve második világháborúban hatalmas károkat szenvedett. Későbbiek folyamán pedig a szocializmus tett ennek keresztbe, hiszen az akkoriban jobban elterjedő autózás volt a sokkal jobb közlekedési forma, és rengeteg gyorsforgalmi utat kezdtek el kivitelezni, valamint belevágtak a metróépítésbe is az 50-es évek elején. Ugye a metró, illetve az autók pedig visszaszorították a villamos közlekedést. És elérkezünk a 21. századba, ahol rájöttek egész Európában, hogy a közösségi közlekedés egyik legkörnyezetbarátibb módja a villamos. Ugye olcsóbb, mint a metró, viszont több utast képes szállítani, mint az elektromos trollik, meg az elektromos buszok, és mégsem az van, hogy mindenki a saját autójába beülve éri el az úti célját. A villamos vonalakat igenis fejleszteni kellene, és Európában rengeteg példát látunk erre, gondoljunk csak akár a szomszédos Bécsre, vagy akár Prágára. Budapesten is elindult ez a fajta fejlődés, és az utóbbi években meghosszabbodott az egyes villamosvonal is, illetve ugye rengeteg villamosvonalat felújítottak, köztük a 3-ast is, valamint létrejött a budai fonódó. Viszont valami megváltozott 2019-ben, hiszen leállították az összes fejlesztést. Nem akarunk most belemenni a politikai hátterében, ennek a videónak nem ez a célja, viszont szeretném felhívni a figyelmet, hogy ideje lenne elkezdeni újra villamos fejlesztéseken gondolkozni, hiszen a BKK jelenlegi vezetése inkább az önjáró elektromos trolliknak az átalakításán dolgozik, ami szintén egy fantasztikus ötlet, hiszen a trolli is egy környezetbarát közlekedési mód, viszont jóval olcsóbb, mint a villamos fejlesztés, hiszen nincs szükség akkora infrastruktúra kiépítésre, mint egy villamos esetében, ahol egy egész utcát át kell alakítani, vágányokat lefektetni, valamint felsővezeték hálózatot kiépíteni, hiszen ezek az új önjáró elektromos trollik úgy tudnak közlekedni, mint egy busz, csak zéró káros anyagkibocsátással. Viszont nem képesek annyi utas szállítani, mint egy villamos, ezért is lenne ezeknek a fejlesztésére szükség. A mai videóban elhoztam nektek az én terveimet. Ugye, aki emlékszik, régebben csináltam egy A2-es papírt, amire fölrajzoltam a villamosvonal fejlesztési terveket. Ezt most digitális animáció formájában hoztam el nektek, és már fontos most előre megjegyeznem, hogy nem csak az én terveimet mutatom be,
Minden részletnél el fogom mondani a forrását, valamelyik az én tervem, valamelyiket maga a BKK tervezte, valamelyik pedig urbanista blogokról származik. Egyesével fogom nektek megmutatni a villamosvonalakat, és fontos azt megjegyeznem, hogy ne összhálózati szinten gondolkozzatok, tehát nem úgy kell az egész tervet elképzelni, hogy egyszerre valósuljon meg, mert tudom, hogy nagyon sokakat mélyen érint, és azt fogják mondani, hogy minek villamos tervezni még a Holdra is. Úgyhogy ezeket fogom nektek bemutatni, érdemes lesz velem tartani, kezdjünk is már is az egyes villamossal. Ahogyan a videó elején is említettem, az egyes villamos jelenlegi formáját 2019-ben nyerte el, amikor a 103-as autóbuszt kiváltva Közvágó hídtól egészen Kelenföld vasútállomásig hosszabbodott meg. Ehhez több szempont is vezetett, például a 4-es metrónak a kiépítése, valamint Kelenföld városközpont fejlesztése. Maga az egyes villamos egyébként 1984-ben indult el a Hungária körútnak a kiszélesítésével, akkoriban ugyanis a szocializmusban, mint ahogy említettem, gyorsforgalmi utakban gondolkoztak, és szükség volt egy párhuzamos villamos közlekedésre is, hogy akinek nincs autója, az gyors villamossal el tudja érni a metrókat. A Balázs-Mór tervben foglaltak szerint a BKK régóta tervezi a Külső Bécsi út villamosának megvalósítását. A 2-es villamos meghosszabbítása szintén a Balázs-Mór tervben szerepel, méghozzá Gyöngyösi út metróállomásig. Egyébként ez nagyon tetszik ez az ötlet, hiszen az 1-es villamost is így könnyedén elérheti, valamint a 15-ös buszt is részben ki tudja váltani ez az új járat, valamint nem a belvárosban a Jászai Mari térnél végállomásozna. Ahogy láttátok, a Jászai Mari térnél úgy lehetne megoldani, hogy mint a budai oldalon a 1941-nél, hogy a híd alatt kelne át, ehhez viszont a parkot szükséges kereszteznie, és egyébként délre érve sem érne véget a Közvágó hídnál a 2-es villamos vonala, ugyanis a tervezett diákvárosig közlekedne, mint ahogy a tervekben is szerepel ennek a villamosvonalnak a megvalósítása. A 3-as villamos akár Kaszásdüllőtől is indulhatna, és Bogdáni utat keresztezve rátérne az Árpád hídra, ahogyan a korábbi 33-as villamos tette, majd aztán a BKK tervei szerint Rákos rendező vasútállomást keresztezve érni el jelenlegi vonalát. Egyébként egy nagyon fiatal viszonylatról beszélhetünk, ami a jelenlegi formáját 2001-ben nyerte el a 63-as és a 13-as villamos összekötésével, és az egyik leghosszabb villamosvonal volt, hiszen 50 percig tartott a menetideje. A Gubacsi út helyett egyébként ezt is tervezi a BKK, hogy bevezeti Pesterzsébet városközpontjába, majd tovább Csepelre. Én a csepeli hosszabbítást valahogy így képzeltem el, de nem érne véget a Szent Imre térnél, hanem egészen Csillagtelepig közlekedhetne, így egy nagyon hosszú viszonylat jönne létre. A 4-es 6-os villamoshoz egyáltalán nem nyúlnék hozzá, hiszen egy szigetüzemről beszélünk, egyébként a Kaffok megérkezéséig itt közlekedtek a világ leghosszabb szerelvényei, ugye a Siemens kombinók, és egyébként hatalmas utasforgalma van, a legnagyobb talán a világon, és sűrűn követik egymást a szerelvények, úgyhogy én ezt nem is terveztem megváltoztatni. Egyébként is zavarérzékeny a vonal, és a budai oldalon a 17-es villamos bekötése is okozott némi problémát a kezdeti időkben. Szerencsére ma már ez nem jellemző, és nagyon jól ütemesen tudják váltani egymást a 17-es, illetve a 4-es 6-os villamosok. Úgyhogy a 4-es 6-os nálam így maradna ebben a formában. Ami érdekes, hogy az 5-ös villamost is terveztem, hiszen én úgy gondolom, hogy a legforgalmasabb buszvonalakat, az 5-ös, 7-est és a 9-est szükséges lenne akár kiváltani villamossal. Ugye ez a jelenlegi 5-ös autóbusz még 2008 környékén jött létre, akkoriban ugye szintén egy széttagolt hálózatról beszélhettünk, és az elején szóló autóbuszok vitték az utasokat, majd aztán, amikor megérkeztek a vadonatúj MB Citaro 2-esek, akkor csuklós buszok kerültek erre a vonalra, és ma is hatalmas utasforgalmat generál ez a vonal, úgyhogy jó lenne, ha ezt villamossal ki lehetne váltatni,
és lenne is rá lehetőség, hiszen sok helyen egyébként van vágány is, a többit pedig ki kell építeni. A 7-es, ahogyan az előbb is beszéltem róla, egyébként a jelenlegi 7-es autóbuszvonalán futna, a Tétényi úton lehetne kialakítani villamos vágányokat, majd aztán a Bikás parknál is találkozhatna a metróval, illetve az 1-es villamossal, valamint a Bartók Béla úton a már kiépített villamos vágányokon haladva érni el az Erzsébet hidat, amin vissza lehetne vezetni a régi villamos közlekedést, és 1000 éve tervezik a Rákóczi útnak, illetve a Tököli útnak a újra villamosítását, ezt kihasználva, hogy nem 44-es, hanem 7-es viszonylatszámmal közlekedhetne. Én nem szeretem, ha egy villamos esetében ilyen nagy viszonylatszámok vannak, hiszen az alacsonyabb számokat viselik a jelenlegi villamosvonalak többségben, viszont csak Újpalota vastállomásig tervezném, majd elmondom miért, hiszen a 4-es metró menne Újpalota főtérig. A 9-es villamossal sem mondok újat, egyébként ugyanaz jelenne, mint a jelenlegi 9-es autóbusz, viszont itt a Zsigmond térnél áttérne a jelenlegi Bécsi úti villamosokra, és egy delta építésével áttérhetne a Margit hídra, ahol a nyugati pályaudvarról letérve ugye a mostanában tervezett Bajcsy-Zsilinszky úti villamos vonalon közlekedne, a Kálvin térnél meg egyszerűen letérne a Kiskörúti villamosokról, és haladna a Baros utcán, ahol az Orci térnél bekapcsolódna a jelenlegi 28-as villamos vonalba, így az Orci tértől egészen Kőbánya alsó vasútállomásig nem lenne szükség új villamosvágányok építésére, és itt vissza lehetne tervezni a Kápolna utcai villamosvágányokat is. A 12-es villamos talán meg lehetne hosszabbítani a Szántóföld utcáig, de egyébként ez nem annyira szükséges, ezt én terveztem így. Gyakorlatilag Rákospalota Kossuth utcától a jelenlegi formában közlekedne, viszont nem Angyalföld kocsiszínnél lenne a vége, hanem tovább jönne a Lehel térig, mint ahogyan azt a 14-es is teszi, és szintén a Bajcsy-Zsilinszky úti villamosba kapcsolódna, valamint a Kiskörúti villamosokba, így áttérhetne a budai oldalra, és bekötve a régóta tervezett budai fonódó 2-es ütemét kiszolgálhatná Nádorkertet, valamint ugye a Budapartot. Itt egyébként egy érdekes megoldással közlekedne, hiszen a Szerémi úton áttérne az 1-es villamos vonalára, majd aztán a Fehérvári úton Savoya Parkig járna ez a járat. A 14-es villamos csak Rákospalota-Újpest vasútállomástól indítottam, hiszen Káposztás megyéig a 3-as metrót tervezik már régóta meghosszabbítani, így a későbbiekben nem lenne szükség arra, hogy villamos közlekedhessen ott. A jelenlegi útvonalát követve érni el a Lehel teret, majd aztán a Lehel tértől ő is szintén bekapcsolódna itt a Bajcsy-Zsilinszky úti villamos életébe, és ezzel kiváltaná a 49-es villamost, azt teljes mértékben én megszüntetném, hiszen a 14 tökéletesen lefedné az útvonalát, tehát nem mondok azzal meglepetést, ha most látjátok, hogy a Bartók Béla úton közlekedne tovább egészen Kelenföld vasútállomásig, ahol egy érdekes módszerrel egyébként elérné Kelenföld vasútállomás 1-es villamos végállomását. A 15-ös villamos egy új fejlesztés, amit én találtam ki, azért 15-ös, mert egyébként a 15-ös buszt váltaná ki, valamint nem csak ezt, hanem a 2B viszonylatot. Én nem szeretem az ilyen A, B, C, meg ki tudja milyen betűvel jelölt viszonylatokat, egy normális viszonylatszám jobban illene a 2B-hez, és ha már úgyis Gyöngyösi utcáig közlekedne a 2-es villamos, meg ez a 15-ös, akkor mi szükség lenne gyakorlatilag a régi viszonylatszámra. Egyébként itt egy érdekes kassai áttöréssel a Mester utcán keresztül jönne le, elérné Pesterzsébetet, majd aztán Pesterzsébeten keresztül a Ján Ferenc kórházig közlekedne. A Török Flóris utcán egyébként oda-vissza járnának a szerelvények, tehát nem lenne szükség arra, hogy deltázzanak. Gyakorlatilag a 17-es villamos is Aranyvölgy vasútállomástól indulna, majd aztán jönne a jelenlegi útvonalán. Itt nem lesz újdonság, hiszen gyakorlatilag a budai fonódó létrejöttével ez egy sikersztori. Én is egyébként szoktam járni sűrűn a 17-essel,
és nagyon jó viszonylatnak tartom. Jönne tovább ugye a Villányi úton, majd aztán a Móricz Zsigmond körtérnél továbbra is letérne a Fehérvári útra. Viszont ami érdekesség, hogy én nem Savoya Parkig vezetném ezt a viszonylatot, majd meglátjátok a következő animációnál, hogy miért, hanem Budafok Városház-térig vinném, hiszen itt jóval több ember tudna ráhordani a városra. Ezért gondoltam, hogy nem odáig vezetném, hiszen a 18-as villamost én visszavezetném a Szent János kórháztól egészen a Krisztina körúton át. Ugye a budai fonódó létrejöttével megszűnt ez a viszonylat, és hiánypótló lenne ennek a visszavezetése. Ugyanazon az útvonalon képzeltem el, mint ahogy megszűnt, tehát a Szent János kórháztól egészen a Fehérvári útig, és a Fehérvári úttól letérve gyakorlatilag a Savoya Parkig, tehát ő váltaná ki a 17-esnek a Savoya Parki leágazását, viszont a Savoya Parknál egyáltalán nem érne véget, hiszen az Albertfalva hídon keresztül érné el majd Csepelt, ami egyébként egy fontos összekötés lehetne, és a Szent Imre térnél végállomásozna. A 19-es villamos pedig nem sokat változott, és itt ragadnám meg az alkalmat, hogy beszéljek erről a hosszabbításról, hiszen a Somogyi úton nem akarták a lakók, hogy közlekedjen villamos, ezért akár a parkon keresztül lehetne levezetni a mostani egyes villamos végállomásra. Amit érdekesség, hogy a H5-ös hév, ugye az M5-ös metró részeként meghosszabbodna a nyugati pályaudvarig, tehát a Szépvölgyi úttól nem jönne befelé a Battyányi térre, ezért kihasználhatná az alagútját a 19-es villamos, is föld alatt lehetne egy megállóhelye, ami egy érdekes kanyarhoz vezet, de ez csak egy elképzelés általam, nem muszáj készpénznek venni, ugyanúgy Aranyvölgy vasútállomás lenne a végállomása. A 23-as villamos szintén akár jöhetne Kaszás-Dűlőtől, hogy ne Jászai Mari térnél végállomásozzon, illetve a Gyöngyösi utcára már fölösleges még egy harmadik viszonylatot is bevezetni, hiszen nincs akkora forgalom, mint itt a budai oldalon. Ugye erről már esett szó, jönne a jelenlegi 23-as villamos vonalon, úgyhogy a 23-as villamos egyébként a 2-es metró pótló villamosból jött létre, ugye a Haller deltának a kiépítésével, és egyébként ő is egy nagyon népszerű járat lett, úgyhogy mindenképpen megtartanám a jövőben. Viszont érdekesség, hogy nem a keleti pályaudvarnál végállomásozna, hanem bekötődne a Tököli úti villamos hálózatba, így akár tovább lehetne vezetni őt a Mexikói út metróállomásig, kiváltva részben a 67-es egykori villamost. A 24-es jöhetne a Bosnyák tértől akár, ugye a Zugló városközpont kialakítása miatt, Győrsem a keletinél érjen véget, szintén a Tököli utat kihasználva érné el a keleti pályaudvart, majd aztán jönne a jelenlegi vonalán, ahogyan azt eddig is tette, az Orci úton keresztül, valamint ugye itt a Haller utcán, és rátérne, ahogyan eddig is megtette, a Soroksári útra. Viszont a Közvágóhídnál szintén nem érne véget, hanem a kvassai áttörést kihasználva a Mester utcán keresztül közlekedhetne lefelé, viszont őt már egyáltalán nem Pesterzsébet város központja felé vezetném, hiszen itt építenék egy deltát, és a Pesterzsébet felső vasútállomásig vinném, hogy a hévnek legyen egy újabb kiszolgálása. A 28-as akár indulhatna a Deák térről is, ugye itt a Blaha Lujza tér felújítása kapcsán tervezték, hogy bevezetik a 28-as viszonylatot gyakorlatilag a Rákóczi útba, és a megszokott útvonalon közlekedne, ami érdekesség, hogy itt a Harmat utcánál fordulna le, hiszen a 85-öst is részben ki tudná váltani, a 85-ös buszt, hiszen rengeteg lakótelepi ház van itt kiszolgálatlanul, majd aztán visszafordulna a temető felé, ahol nem érne véget, hanem akár egy jobb kanyarral gyakorlatilag elközlekedhetne egészen Rákoskeresztúrig, hiszen a 17. kerület az egyetlen, vagyis legalábbis az egyik, ahova jelenleg nincsen kötött pályás közlekedés a vasúton kívül, így lehetne egy ilyen vonalat is létrehozni. A 37-es villamos kihasználva azt, hogy már nincs ott továbbra a 24-es, a keleti pályaudvarról is indulhatna akár,
majd aztán jönne a jelenlegi Salgótarjáni utcán keresztül, keresztezve ugye a Hidegkúti Nándor stadiont, majd aztán az Őrház felé, Pest, Kőbánya felső felé közlekedhetne, viszont ő már nem a Harmat utcán menne le, mert nem akarom azért a Maglódi útról sem elvenni a vágányokat, hiszen ott is vannak azért lakóházak, úgyhogy a Maglódi úton keresztül jöhetne, így a betétjáratra nem lenne szükség, hiszen ő maradna az egyetlen, aki itt közlekedik, és itt egy déli kanyarral gyakorlatilag keresztezni a 28-asnak a pályáját, és akár jöhetne Kőbánya Kispestig is, hogy ott is legyen villamos, ahol eddig nem volt. A 41-es villamos egyébként a leghosszabb villamosvonalunk jelenleg itt Budapesten, ő maradhatna ebben a formában, ahogy eddig is volt, hiszen eléggé népszerű járat szintén, tehát itt a Fehérvári úton keresztül jönne, majd aztán elfordulna a Bartók Béla útra, végigjönne itt a Rakparton, és ugye szokásan, vagyis hasonlóan a 19-es villamoshoz ő is a H5-ös hév egykori állomását használhatná, illetve a pályáját, hiszen itt felszabadulna a hévpálya, így akár a Filaturigátig jöhetne a hévvágányokon, és itt Kaszásdűlőt jobban feltárva eljöhetne akár a Bojtár utcáig is. A 42-es villamost egyébként már régóta tervezik meghosszabbítani a Glóriát, illetve a Havanna lakótelepig. Én csak ezt dolgoztam ki jobban megállókkal. Ugye keresztezni itt a Lajos-Mizsei vasútvonalat, és jönne a jelenlegi útvonalán, és egyébként ennek a északi meghosszabbításához, ami az én egyik személyes tervem volt, illetve urbanista blogokon is láttam, kétféle elképzelést terveztem. Az egyik ugye itt a részben az Üllői úti villamosok visszaépítésével Népliget vasútállomást érintve térne be az egyes villamosvonalra, majd aztán a Könyves Kálmán körúton egészen a Lurdi házig rátérne a Mester utcára, így a Mester utcán keresztül elérhetné akár a 4-es 6-os jelenlegi vonalát is. A másik terv egyébként a 42-es villamossal kapcsolatban ugyanez, csak egy kisebb módosítással, az, hogy ugye elindul a Havanna lakótelepről, illetve a Glóriát telepről. Látjátok, hogy a Bozsik arénát is kiszolgálná, és jönne az Ady Endre úton szokásan a Határútig, majd aztán Határútnál részben kiváltva a 99-es autóbuszt a Kőér utcán, illetve a Fertő utcán keresztül közlekedne, kevésbé bolygatná meg a Népliget csendéletét. A Vajda Péter utcánál fordulna rá a jelenlegi 1-es villamosvonalra, és úgy közlekedne az előbb említett módon a Lurdi házig, majd aztán a Mester utcán keresztül a Mester utca Ferenc körútig, hogy elérje szintén a 4-es 6-os villamosokat. Az 47-es villamos Budafok Városháza tértől a szokásos útvonalon jönne, tehát itt igazából a 17-es meg a 47-es villamos végállomás hozna, és Fehérvári úton keresztül keresztezné először Újbuda központot, Móricz Zsigmond körtért, átjönne a Szabadsághídon, és nem meglepő, ha azt mondom, hogy nem a Deák Ferenc térnél érne véget, hanem a Bajcsi Zsilinszky úti villamosvágányokat kihasználva Lehel térig közlekedne, majd aztán a Lehel utcán tovább. Ami érdekesség, és terveztem, hogy ne ugyanazon az útvonalon menjen, a Vágány utcára is akár lehetne tervezni ilyen villamos viszonylatot, Rejter Ferenc utcán keresztül Angyalföld vasútállomást kiszolgálva, akár jöhetne ide Újpest városkapuig is. De egyébként ez csak egy ötlet. Az 50-es villamos régóta tervezik meghosszabbítani a város határig, ezért Ganzteleptől terveztem, ugye a Béketértől még kifelé hosszabbítani. A jelenlegi Üllői úton keresztül közlekedne, egyébként ez egy nagyon egyenes villamosvonal szakasz, úgyhogy nagyon fontos, mert nagyon sok lakótelepet kiszolgál ez a viszonylat. Eredetileg az M3-as metrót tervezték errefele hosszabbítani, csak nem volt rá annyi pénz, emiatt villamosvonal épült ide. Az előbb bemutatott Kőér utca, Fertő utcán keresztül érné el a Népligetet, majd aztán nem térne rá az 1-es villamosvonalra, hanem a régi 23-as viszonylatot
felélesztve egyébként közlekedhetne a keleti pályaudvar metróállomásig, így egy egész hosszú belvárosi kapcsolat jönne létre. Az 51-es villamos egyébként nagyon vissza lett rövidítve, ugye köszönhetően a 2B-nek. Én ezt nem rövidíteném vissza a Koppány utcáig, hanem egy teljesen más útvonalat adnék neki, így újraélesztve ezt a alapjáratot. Gyakorlatilag itt a határúton keresztül közlekedhetne egészen a metróállomásig, tehát Pesterzsébetet csak a szélén érinteni, majd bekapcsolódva az 50-es villamos életébe jönne Kispest-Kossuth térig, és Kőbánya-Kispesten keresztül a Sibrik Miklós úti villamos vágányokat lehetne visszaépíteni. Egyébként ezt a BKK is tervezte, ezt nem én találtam ki, csak a viszonylatszámot, eljöhetne az új köztemetőig, és Rákos vasútállomásnál lehetne vége, így lehetne egy vasúti kapcsolata is. Az 52-est is a BKK régóta tervezi, hogy MÁV teleptől egészen Pesterzsébetig akar járattatni villamost. Én ezt a ötletet meglovagolva hoztam létre a jelenlegi 52-es tervemet, ami ugye a jelenlegi 62-es villamos vonalán közlekedne, majd aztán itt Kőbánya alsóvasútállomásnál nem a Blaha felé menne, hanem a jelenlegi 3-as villamos vonalon, ugye 3-assal párhuzamosan közlekedhetne, és az érdekesség itt fog történni, hiszen itt letérne a Jókai Mór útra, így nem csak a Törökflóris utcán keresztül közlekedhetne villamos oda-vissza, hanem kihasználhatná a másik hurkot is. Egyébként Soroksár vasútállomásig terveztem, nem tudom, hogy erre lenne igény, de így néz neki a hálózat. Az 56-os villamos jelenleg ugye Hűvösvölgyből jön, egyébként korábban megszűnt, amikor összevonták a 61-essel, és 61-es viszonylatszámmal Móricz Zsigmond körtér és Hűvösvölgy között indítottak viszonylatot, viszont a budai fonódok kialakításával újra előkerült ez a viszonylat, és nagyon népszerű lett. Egyébként itt még nem változtatta meg az útvonalát, ugyanúgy a Krisztina körúton keresztül közlekedne le a rakpartra, viszont az érdekesség itt történik, hiszen Szent Gellért térnél nem a Bartók Béla úton haladna tovább, hanem az előbb említett budai fonódó 2-es ütemén keresztül a Budapartig, majd rátérne az 1-es villamos vonalára a Szerémi úton, és az 1-es villamossal közösen érni el Kelenföld vasútállomást, és így néz neki a hálózat. Az 59-es villamos nem csak a Szent János Kórháztól indulhatna, hanem a régen megszüntetett 58-as villamost hozhatná vissza Zugligetből, majd aztán rátérne a jelenlegi hűvösvölgyi villamosvonalakra, így Szent János Kórháztól kifelé is lenne egy rásegítés, egy kiszolgálás, majd aztán a jelenlegi útvonalát követve, ugye Széll-Kálmán tért keresztezve, itt felegészen a Nagyenyed utcán érheti el a jelenlegi végállomását, a Márton Áron teret, úgyhogy kisebb módosításokat is lehet egyébként eszközölni, nem muszáj mindent teljes mértékben áttervezni. Egyébként érdekessége még, hogy ez a legmeredekebben közlekedő villamos viszonylatunk. A fogaskerekű egy kicsit érdekes, hiszen régóta Széll-Kálmán térig tervezik meghosszabbítani. Voltak olyan tervek is, hogy a villamos vágányokon közlekedjen, viszont ez egy teljesen más közlekedési forma, én nem változtatnám meg a tulajdonságait. Igazából igen, szükség lenne új szerelvényekre, de én például Városmajortól Széll-Kálmán térig föld alatt vezetném be, így nem zavarná meg az áthaladó villamosokat, hiszen ott lehetne egy föld alatti külön végállomása. Egyébként nem annyira népszerű járat már, csak a kirándulók körében, nagyon kevés utasszámmal rendelkezik, és sokszor telebuszok pótolják. Egyébként tervezték Széchenyi-hegytől is meghosszabbítani, én ezt rajzoltam föl nektek, egészen Normafáig, ahol az új látogatóközpont kapott helyet. A 61-es villamos szintén a jelenlegi útvonalán Hűvösvölgyből indulna, itt egyébként nem történne változás, hiszen Hűvösvölgy azért elég fontos környék, főleg a környező települések szempontjából, így továbbra is az Alkotás úton keresztül közlekedne, illetve a Villányi úton,
Viszont Móricz Zsigmond körtérnél én hülyeségnek tartom végállomásoztatni, én tovább hoznám a Fehérvári úton, és a Galvani hídon keresztül vezetném, amit régóta terveznek létrehozni, egészen az Illatos útig, majd ott bekapcsolódva a Mester utcába, illetve a Gubacsi útba és a Határútba gyakorlatilag közlekedhetne határút metróállomásig, át egészen Pestre. A 62-es villamos továbbra is a jelenlegi Rákospalota MÁV teleptől indulna, és majd az érdekessége a másik végénél lesz. Igyekeztem úgy összeállítani az animációt, hogy ne a meghosszabbítás szakaszától indítsam, hanem a jelenlegi vonalszakasztól, és jönne tovább itt a Kőrösi Csoma Sándor úton, majd aztán lefordulva egészen a 3-as, 52-es villamossal párhuzamosan közlekedne a József Attila lakótelep érintésével a Határútig, majd aztán a Határútnál történne egy érdekesség, hiszen bekapcsolódva a Török Flóris utcába jöhetne egészen déli irányba, viszont itt már nem a Ján Ferenc kórházig közlekedne, hanem a Szentlőrinci úti lakótelepet szolgálhatná ki. A 69-es villamos pedig gyakorlatilag nem esett át nagyobb változtatáson, gyakorlatilag a továbbiakban is a Mexikói úttól indulna, majd aztán jönne végig az Erzsébet királyné útjánál. Egyébként ő szokta pótolni a 62-es villamost is hétvégenként, ugyanis akkor nem szokott járni sem az alapjárat, sem a betétjárata, hanem csak a 3-as 69-es közlekedik, és jönne tovább Újpalotára. Újpalotán lesz majd egy kisebb változtatás, amit majd mindjárt meg is fogtok látni, hiszen nem az Erdőkerülő utcánál lenne vége, hanem itt, ha kialakítanának egy újabb kertvárost, akkor jöhetne tovább a 16. kerület felé, és akár itt a János utcánál lenne vége. Hát ennyi lett volna mára ez a fejlesztési terv, remélem tetszett nektek. Írjátok meg a véleményeteket kommentben, hogy melyikkel értetek egyet, melyiket terveznétek másképp, valamint ti hogy képzelnétek el a jövőbeli villamos hálózatot. Én innen megköszönöm a figyelmet, és hogy velem tartottatok. Ha tetszett a videó, akkor mindenképpen lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornára, és találkozunk legközelebb is egy online FM Roadshow-ban. Addig is legyetek jók! Sziasztok!